Nézd meg, tehát, hogy Nem látom még. ekkora hely kell. Tehát képzeld el, innen nem tudsz innen, akkor maximum könyökös, de ilyet soha nem ütünk filmbe. Soha nem ütünk közvetlen közelül felülő orba. Ugyanis tegyük föl tömegbunyó van, én fel akarom ütni az állát, így tudom a távolságot, ő is tudja, viszont hátulról neked esnek. És könnyékkel fölütök az orrát az agyába. Vagy a szemközébe be lesz csak könnyékkel. Kifolyik a szeme. Tehát általában le is van tiltva, például ilyen pozícióból, nem véletlen mutattam a könyökös befejezést, és nem rúgunk térden ebbe a pozícióba, életveszélybe áll rúgni arc környékre, torkórúgod, torkon veled, kivered a szemét, belakadod, hogy beköd a szemébe. Nem gondol rá az ember egészet, míg ezzel nem találkozik. Tehát ha már itt van az ellenfeled, vagy a partnered feje egy filmes szituációban, soha nem rúgsz alá. Vagy kilépsz oldalra, innen, ahol kontrolláltan tudod csinálni. Innen. Szemből semmit nem csinálsz, hiszen nem látod, ő nem tudja, hogy te mit csinálsz. Mutatok egy egyszerű másik példát. Kapok egy gyomros, nagy gyomros. Csasz! Kicsit elmegyek. És megállok egy pillanatra, és lesz kontakt. Tehát soha nem fogom így várni az ütést, pláne a tömegban, mert ha nekem esik mondjuk Bandi, aki kegyetlen tömegével söpör mindenkit az ágyugójó. Voltam 3 kilót. Nem neked is. A Bikében volt olyan, hogy a tömegbunyót kell csinálni, pajzsal repülnek egymást. Ezt egy csomós füves területen nem fogod szentire kiszámolni, hogy hova esel. Nem tudod kiszámolni konkrétan. Lehet, hogy elakad a munkát az első lépésnél, zuhansz, megy, mint az eldobott kő, te meg így jelsz, nem nézel oda, ő le akar ütni fölülről, ugye? És te nem tudsz reagálni, mert nem tudod, hogy hol a kezem, mert rohadtul nem látod, innen meglöknek, és olyan bevem lesz.